Jó, úgy rendeztem, tehát kickstarter.com, úgy rendeztem, hogy csak a játékokat természetesen, és a legjobbaktól kezdjük, de hát nem tudjuk, hogy ezek a legjobbak-e, de ezeket támogatták a leginkább. Nézzük az első sort. Az első sor az úgy alakul, hogy van robbanó macska kártyajáték. $219.382-en támogatták eddig a játékot. Összesen $10.000 akart kérni a fejlesztő rá, és $8.782.571 szedett össze február 20-áig. Hát mit mondhatnék erre? Nézzük meg, hogy miről van szó. Csetet most le fogom mondani. Hi there, my name is Matthew Inman, I make the oatmeal, and this is Elon Lee and Shane Small. They make really cool games. The three of us got together and created a new card game called Exploding Kittens. Here's how the game works. You set our deck of cards face down and take turns drawing till one of you draws the exploding kitten card. Whoever draws the exploding kitten card explodes, they are dead and they are out of the game. Unless that player has a defuse card, which can defuse the kittens using things like laser pointers, kitten therapy, and catnip sandwiches. In addition, there are various action cards which can be used to move, mitigate, or avoid the kittens throughout the game, such as skipping your turn by wearing a portable cheetah butt, attacking other players by deploying the 1,000-year back hair, picking a card from the draw pile by rubbing the belly of a pigacorn, or seeking out the wisdom of an all-seeing goat wizard. You can also deploy the taco cat, amber crab Lincoln, magical meat bikinis, and a fearsome catarwhaki. To win this highly strategic, kitty-powered version of Russian roulette, you have to decide which cards to play, when to play them, and which of your opponents to target. The gameplay allows you to develop fun or cruel strategies against one another. The game is kid-friendly, super fun, and super easy to learn. But that doesn't mean exploding kittens is simple. With every card you draw, you increase your chances of getting one of the exploding kittens and being booted from the game. The longer you play, the greater your odds of exploding and the more tense the game gets. So, if you're the type of person who's into games, kittens, laser beams, Sasquatches, explosions, enchiladas, and sometimes goats, please back our Kickstarter. In exchange, we'll send you our game. Thank you very much. Ez nagyon király! Tök jó grafikák vannak rajta. Jó, szóval ez a robbanó macskás kártyajáték a Kickstarteren. Jelenleg ezt támogatják a legtöbben a Kickstarteren. $8.782.571 szedett össze ez a három fickó azzal, hogy volt egy jó ötlete. Kártyajáték, ami most az interneten a Hearthstone miatt nagyon fellendült. Megcsinálták, kértek érte $10.000 akartak érte kérni, hogy ennyi a fejlesztés költsége, azzal, hogy ebből tudjanak enni, inni, aludni, lakni valahol. Ezt kiszámolták, és majdnem 9 milliárd összeszedtek dollárban. Nice. Erre kíváncsi vagyok. Ez... Megnézzük. Ja. Megnézzük ezt. explodingkittens.com. Van már weblapjuk is, weblapjuk. Ez nagyon érdekes ez a játék. Mert itt vannak ilyen kétoldalú kártyák, vagyis hát két... Ha forgatod, akkor más csinál. Szacskártya! Túlsúlyos bikinis macska. Szivárványt hányó macska. Na jó, erre nagyon kíváncsi leszek, hogy ez mi. Mikor jelenik ez meg? Estimated Delivery júliusban. Júliusban lesz. Igen, kuci, amit E-Hunter linkelt, most az ott a legolcsóbb. Na, itt az újja, ami egy videójáték konzol, ekkora. Ez már egy ideje megy, és azt hiszem androidos rendszer van rajta. Igen,
Androidra épült. Tehát ez egy videójáték konzol. Ez is összeszedett már majdnem 9 milliót. Bár azért ez egy kicsit más projekt. Tehát más volumenű projekt. Azért elég komoly fejlesztőgárda dolgozhat. Nem hárman találtak ki egy játékot és szedtek össze 9 milliót, de mindegy. I love video games, but more and more people are moving away from the television. There's a lot of focus today on the mobile and web platform. It's easier to develop games for those platforms. The television costs a lot of money. You have to work with established players in the space, and I've been trying to figure out how do we get them back to it. Ouya is a new game console for the television that's built on Android, open source technology. It's an inexpensive game console for gamers. All the games are free to try. Anybody that wants to develop a game for a television, we allow them the ability to do this. I've been a part of the game industry for a really long time. In the early days of gaming, you could take your Apple IIe, write your own programming, and take your game to market. The console business as it is today is completely closed to the independent developer. The process overhead for console development is really just too much for us. Igazából itt túl sok mindent nem fogunk megtudni. There's support from gamers and developers alike. Jó. Itt tulajdonképpen beszélnek a fejlesztők, és meginterjúvoltak néhány nevesebb fejlesztőt, hogy mit gondolnak róla. Hát ez még nincs kész, de 2012. augusztus 9-én már elérték a 950 000-es fejlesztési költséget. Hát most már 9 milliónál tartanak mindjárt. Nem tudom, hogy mi lesz ebből. Ez igazából ugyanolyan, mint a Steamnek a gépe. Ami az is hamarosan ki fog jönni. Igazából nem tudom, mennyire lehet ennek életképessége. Hát pici, láttátok mekkora. Ilyen kis cucc. Na mindegy. Oké, következő. Torment, Tides of Numenera. In Exile Entertainment fejleszti, ami jó. Ugyanis ők RPG-ket csináltak mindig is. Wasteland. Az új Wastelandet is ők fejlesztették. Úgyhogy ez egy RPG lesz. 4 milliárd összeszedtek, 900 000 dollárt kértek. Eléggé tetszik az embereknek. Screenshotok. Elég szép az artwork. Éha. Éha. Mondjuk más nem látunk még róla. Ez Unity is. Unity Engine. Nézzük meg. What can change the nature of a game? Igen, a Planescape Tormentet is. Gondolom ez annak a tovább gondolt változata. Mert ez is Torment, ugye az a címe. Brian Fargo. Játékfejlesztésben nagy név. Brian Fargo. Hey, old school. Come here. So I've been thinking about Wasteland. Thinking about it? Mm-hmm. Now that there's interest in it, we'd like to come aboard. You know, kick in some more fuel. Thanks, but Kickstarter's pretty much given us all the fuel we need. Yeah, I read about that. I love that whole kickback campaign. Jó, az ilyen vicces izé. About the team and the concept. Sure, that okay. Market. We are az ilyen vicces volt, meg minden. Of all the games that we did at Interplay, Torment is one of the ones I'm most proud of. It was risky. An RPG with the depth and weight of the novel that paid off in worldwide recognition for its thought-provoking literary story and emotional power. One of the reasons why the game was so deep was we didn't rush it. The Torment team spent the time in pre-production, doing concept art, doing the writing, so we could hone every nuance. Elég old school RPG. Big RPGs are rarely about one person, and my success has been by bringing together lots of incredibly creative and talented people and getting everyone on the same page from a sensibility perspective. And the team that we have together for Torment is fantastic. Colin was one of the key developers of the Planescape setting and helped design Planescape Torment. Monty was also an integral designer of the Planescape setting. Tradition. Jók a fejlesztők, igen. Its side awoke an age-old guardian. This ancient power is hunting your sire, and now it's after you, the scion of its enemy. Torment is about the choices you make as you fight to escape its wrath and seek answers from your creator. You will travel to distant worlds
You will meet creatures of unimaginable power De jó and hangja van horrific ennek a intent. csávónak. You will find allies and enemies, and you will uncover Hát truths ez egy about old school yourself RPG. that will change your world forever. You will scavenge through the wrecked lives of the Immortal's other cast-offs. You will uncover the past that he stole from you in order to secure a future for yourself. You will discover Nem, amúgy most már nagyon sokan keresik ezeket az old school RPG-ket, most megint nagy divatja van neki. consciousness into their bodies. And while there, you will acquire new powers, new abilities, and new secrets, and your actions will change their lives. Will you be like your immortal sire and cast them aside when you have no more use for them? Question. Jó, igen. Oké, tehát ez egy old school RPG lesz, történetvezérelt RPG, mászkálni kell, beszélgetni, infót összeszedni, meg harcolni. Ez egy fantasy RPG az Inexile-tól, akik nagyon jó RPG-ket csinálnak, és csináltak. Nice, Torment, Tides of Numenera, és most még egy RPG az Obsidian Entertainment-től, akik meg aztán a legjobb RPG-ket csinálták. Mint például a ma este kisorsolásra kerülő Star Wars Knights of the Old Republic 2-t, amire még jelentkezhettek egyébként, hogyha akartok a Facebook oldalon. Projekt Eternity, erről már sokan beszélnek amúgy. Megjelenés van? Nem láttam, hogy mikor jelenik meg, de már nagyon hamarosan. Fallout 1 és 2. Fallout New Vegas. Icewind Dale 1-2. Arcanum. Of Elemental Evil, az mi a fasz. Star Wars Knights of the Old Republic 2 és Planescape Torment. Micsoda múlt. Hangos a videó? Jó, lehúztam. I'm Fergus Urquhart, the founder of Black Owl Studios and the CEO and founder of Obsidian Entertainment. We've spent years putting a whole group of people together who love making role-playing games and are really the best guys on the planet to do it. We're excited to talk to you today about Project Eternity, which is a whole new fantasy role-playing game that we're making here at Obsidian that has compelling storylines, deep companions, tons of exploration, moral complexity, and fun tactical combat. And with Kickstarter and you, we can make this a reality. Project Eternity aims to bring back the magic from Baldur's Puca, Gate, az van a pólójára író, hogy Puca. Torment. I think the appeal in the Infinity Engine games was really the story, the setting, and also the tactical combat. The sort of the classic locked camera view, top down, looking at your whole party, looking at a battlefield. I think there's a really great appeal to that, and I think it's a really fun style of game. And that's the sort of thing that we want to. But as all our ideas came together, we really had to kind of figure out how we were actually going to make this game. And that's really where Kickstarter came up. I'm looking forward to doing my first pure fantasy RPG. I've never done one that's 100% homegrown IP and fantasy. This is a fantasy world. It does have magic in it. It's not like varázslattal átszölt fantasy. Magic, but it's not rare. And magic is jó. Jedi. Sith. Baldur's Gate. Jó, hát elmondják, hogy mennyire királyok, és hogy mennyire meg tudnák ezt csinálni, és hogy adjunk rá pénzt. Itt a puca rajongó. Nice, nice. Ez is összeszedett már 4 millát. De ők egyet kértek rá. Itt valami olyasmire kell számítani, mint az előző RPG-nél, mászkálós, de még komplexebb. Valószínű nagyon jó skillek is lesznek, meg nagyon átgondolt történet, sokféle
haladási lehetőséggel. És nagyon sok újrajátszási potenciállal. Ez biztos, hogy ki lesz próbálva. A projekt Eternity. Erre nagyon kíváncsi vagyok. Ez volt az első sor. Jó a háttérképpen a monitoron. Itt volt Viki. A robbanó macskásnál. Második oldal. Mighty Number 9. Klasszikus japán oldalra scrollozós akciójáték. Keiji Inafune által. És a Mega Man sorozatok korábbi fejlesztőitől. 4 milla. Megjelenési idő van? Szóval ez ilyen nagyon megamenes feeling. Megaman copy. Valinkios, please. 稲船刑事です。ああ。23年間カプコンにいて、稲船刑事です。デッドライジング、そしてロックマンなど数多くのゲームを手掛けてきました。新しいコンセプトのプロジェクトを考えています。皆さんの力が必要です。ぜひ一緒に作りましょう。ゲームクリエイターとして今までゲーマーの心に残るような作品を作っています。昔のJó. Szó. Játékból van valami? Itt nincsen valami, ami van a játékból? Videó. Mighty Number 9. Ez érdekel. ファンをつないでコミュニケーションして一緒に作れる素晴らしいシステムだと思ってます。過去に作ってきた valami. Oh Jesus, tök király! Nice harcos, GG. Oh shit, ez tök jó! És van mindenféle power up. Elég káosz zenéje van. What? Crouching dash. Ah, ez tök jó. Reaper, Miniature Bones, an Evolution of Gaming Miniatures. Ó, ez ilyen kis táblajátékos játék lesz. Mint a tabletop Warhammer meg ilyenek. Hey there, Kickstarters. We wanted to let you know about how our Bones gaming miniatures are doing. Since we launched in March, the demand has been phenomenal. A full third of the figures we shipped az igaz harcos, az igaz. Ha már lehet, akkor and that's only with 12 figures in the line. Now we want to take this to the next level. Wouldn't you love to have more Bones figures, character models, the big ones too, all with superior detail and an amazing price? Now, you might have seen this before. You can have it good, fast, or cheap, and you can pick any two. Such lop. Rá van nyomtatva. These things aren't cheap to produce. Komik sanssal mindenféle. The upfront cost for molds is pretty high, so cheap is off the list. That leaves us with good and fast. Now, you know it's going to be good. We're Reaper. We've earned that much over the years, so fast is left. The thing is, when do you want these? We could take this slow and steady, double this line, year and a half, or
continue to grow it next several years. 2018, what? Dark Heaven took nearly 20 years to get to its current size. You want us to help us explode this line right now? Original character sculpts, giants, dragons? We don't want to wait. Our starting goal is $30,000 to get up to extra 30 models as soon as possible. Simple as that. We have some awesome rewards for you to check out below, such as design your own mini packages, stacking collections of models, even an exclusive Kickstarter-only Sophie model you can't get anywhere else. Now, if we blow the lid off this thing, we've already started thinking about some amazing stretch goals to reward your support. Together, we can make Bones your best gaming miniatures on the planet. So, what do you say, Kickstarters? It's in your hands. Jó. Szóval ez nem videójáték, hanem konkrétan kézzelfogható fizikai karakterfigurák valami szabály köré építve. Az jó, csak időigényes és drága. De van, aki ezzel foglalkozik, és ez a hobbija, annak jó, hogy vannak ilyen, vagy lesznek ilyenek. Igen, hát ez eléggé. Már is kezdték szállítani őket. Hát úgy látszik, beindult ez nekik, úgyhogy ez egy sikeres kampány volt. Ja, már 2012-ben meg lett támogatva 3 millával. Jó, hát ez zsír, ez zsír. Hát mondjuk ezek a betűtípusok eléggé copy-paste-tek, ez például Magic the Gathering copy, ez nem tudom, nagyon Warhammer copy. Kitalálhatnának valami egyedit azért. Ha már így pörög a biznisz. Kanen! Társas játék a Monolith-től. Hú, a Monolith csinálta a Bloodot. Ha valaki emlékszik a régi Bloodra, az egy nagyon jó FPS volt. Fú, és milyen király izéket adnak hozzá. Ez is egy kézzelfogható fizikai társas játék, táblajáték. Conan, a harcos hercegnőről. Vagy mi? A barbárról. És már csomó DLC kijött hozzá. Milyen szar ez? Fú, ez nagyon menő. De Ticio, de ez tuti ilyen 30 000 forint kb. És akkor még a kiegészítőket meg se vetted hozzá. Ha egyáltalán kapható Magyarországon. Ez nagyon jó néz ki amúgy. 4 hős, 6 szövetséges, 5 monster, 5 hiéna, 4 vezető, 5 archer, és egy csomó mob. Hú, ez elég összetettnek tűnik. Van egy csomó mindenféle dolog hozzá. Kockák, műanyag égkövek, 55 kártya, 4 karakterlap, játékterület. Fú, ez tök állat. Na de ez a hex, ez mi is? Kriptozoik. A kriptozoik csinálja most, vagyis csinálta, amíg be nem szüntette a Blizzard a World of Warcraft kártyajátékot. Úgyhogy ők eléggé vágják a dolgokat. Jump into Hex, maybe this is the first time you're hearing about Cryptozoic. Cryptozoic makes the board games, comic books, trading cards based on some of the most popular entertainment brands in the world. But we're here to talk about Hex. Hex is the first real digital MMO TCG. It takes everything that's great about an MMO TCG, building, storytelling, role-playing, and marries it to the compelling and dynamic gameplay of a trading card game. More than anything, tehát MMO-t akarnak csinálni a trading card game-ek alapján? Tehát ez egy... Hex. Aki nem tudja, mi az a trading card game, meg ilyesmi, az ez pillancson erre úgy, mint egy MMO Hearthstone-ra. Van egy csomó quest, meg ilyesmi. Creates a new category of game and unlocks an amazing amount of innovation. And if you're anything like me,
you're going to absolutely fall in love with what it is we're doing. And I should start off by saying, this is a digital-only MMOTCG. What does that mean? That means that we designed it to... Ez mi volt? A csávó eladott egy kis mariskát a másik csávónak? Take advantage of its digital nature. You know, we're not a video game company, clearly, but from day one at Cryptozoic, I started talking about this game and about how this game needed to exist. Now I've played thousands of hours of TCGs and thousands of hours of MMOs, and it dawned on me that they have something in common. Ez mi a szart hegeszt ez a csávó a háttérbe? On an incredible community. Without a community, those games don't work. And when I sort of put those two things together, it became very clear that an MMOTCG could be absolutely incredible. Frankly, I'm surprised no one's done it before. It's just such a perfect marriage. And I gotta tell you, nothing like this exists. It's the game that I've always wanted to play. So, let's take a look at the actual game. What the fuck? What the fuck? Oh, jeez! Junkyard Dog. Let's start with the TCG part of MMOTCG. Hex is a full-featured trading card game with... Miért ilyen alacsony felbontásúak a videók ezen a szaron? Mindegy. When it comes to the interface for this TCG, it's incredibly polished. I believe it's the best digital card interface that's ever been done, and it has everything you would expect from a video game. Particle effects, sound effects. It's incredibly slick, incredibly intuitive, and I really think that anyone will be able to jump in and start playing this game just because of how intuitive we've made that interface. Beyond that, all the things you would expect from a trading card game, whether that's, you know, a deck editor. So your entire virtual collection lives inside of the deck editor and allows you to make any deck you can imagine. You know, the only thing that's missing is sorting cards, which is, everyone knows, the worst part about having a giant TCG collection. So we also have PvE and PvP. Now, PvE is all the things you would expect from an MMO experience, storytelling, you know, raids, the ability to play with your friends, and go join a guild and unlock quests. Everything that PvP can represent in an MMO, we've put into Hex as a TCG experience. Money. So I really I think love the PvP money. stuff is absolutely going to be amazing. Now that's not to say that we don't have casual PvP. You know, if you want to just play with your friends, you can jump into a one-on-one game and use fun or to test decks. It's absolutely friendly for the PvP one-player casual gamer as well. Now, I'm also saying that for the competitive players, we want to have an absolutely amazing number of organized play opportunities, and that includes potentially real cash tournaments. Now that's going to take a little time. Zsávókajak azt játszol a háttérben, hogy drogkereskedő, és mellette ilyen bérgyilkos. Ez kurva jó amúgy. Végre ez egy tök jó kreatív Kickstarter reklám. So socketed cards means that there are the opportunity to put gems into the cards and fundamentally change them. Ó, lehet gemet rakni a kártyába? Hallod, ez nagyon bejön. And as an example of a card that's, you know, very, very cool, we have the Master Beast Rider. Master Beast Rider is a character that when he comes into play, he gives another troop the bonus of plus attack and defense equal to his own attack and defense. And what you can do is, as a kind of a cool trick, hát halk a videót tudom, de ha megfőhangosítom, akkor meg hangos lesz a videó. The ability to come into play instantly. So now he becomes sort of a combat trick where you throw him into play during defense, and that gives you the chance to buff up another character and, you know, actually win in the combat. So there's some really cool stuff going on there. One of the other amazing innovations that I'm very excited about is the idea of a double back. Now the double back, if you imagine a digital card, you're able to flip the card once and see its back, you're able to flip it twice and see its double back. And on the double back you have all this great information about the card. Because they're digital, each card has a memory. They're each individuals. And so with something like the double back, we have the chance to put on achievements.
Ó, minden kártya megjegyzi, hogy mi történt vele. Ez mi a szar? Ennek a csávónak nagyon kell a pénz. It turns into a foil version of that card. So again, just absolutely amazing thing. The equipment is blowing my mind. The idea ez eddig a legjobb Kickstarter videó ever. Nem erőltetett, nem látod, hogy idiótán direkt el van játszva, nem akarja rád erőltetni a poént, az egyszerűen rohadt jó ez a videó. Ez a játék is rohadt jónak tűnik egyébként. When I sit down and I look at a TCG set, I start to fall in love with different cards. I think, oh, this is amazing, and my mind spins about what kind of decks I'm going to play. But with Hex, when you sit down and look at the cards, you start to fall in love with them, and then your first question is, oh, what does the equipment do to fundamentally change this card? És még fel is lehet szerelni equipmentekkel. Holy shit! És megjegyzi a kárt, hogy mit raktál rá, és megjelenik oldal. Ez rohadt jó, hallod? What? I think the innovation piece of this is what's going to really set this apart from everything else out there. And I've just scratched the surface. I mean, this is literally a tiny segment of all the invention we've put into this. Go to our website that's up now, and you can really dig into some of the more specifics, see some really cool examples, and I know you're going to get super excited. hextcg.com. Well, that's it. Kind of brief overview of Hex. Ez a ruha elég rózsaszín. I could go on and on about this game. I really can't stop talking about it. So I won't. I'm going to make 7 more videos. They're going to be directly below this one. And I'm going to drag everyone else into my office and have them talk about what they're doing on the game so you can see just how incredible it is. Now, you got to know, this isn't going to exist unless you help support it. I mean, literally, it's not going to happen unless you jump on board for this Kickstarter. So I hope I've gotten you excited enough about this product that you can see the vision, the dream of what this can be, and that you're willing to jump on board and help us get this thing made. Thank you so much for watching this video. I really appreciate it. You want a party? Sure. You want a party? Ennek a csávónak nagyon kell a pénz. There's nothing I wouldn't do to get this game made, and I can't stop talking about it. I'm really in love with this product. As a matter of fact, if you want to talk to me, feel free to give me a call and we'll chat about it. I hope you can see your way clear to jumping into our Kickstarter. Thanks again. Bye. Ez a videó ez zseniális. Madarak szállingélnek. Kraken's Gold. Wow. Ez nagyon jó volt. Crowfall! 800 000 kellett, 900 000 gyűjtöttek, 24 nap van még hátra. Addig lehet bekkelni a projektet. Erre van nagyon rákészülve puca amúgy. Nézzük meg. Ez is MMO-s egyébként. Na, ez már valahogy kinéz. Ez már nem. Ez egy kantaur volt. Varjú-esés. Hi, I'm Gordon Walton, and I've executive produced some games you might have heard of, such as Ultima Online, Katarina a háttérben, ne csináljátok Star Wars már. Galaxies, and Star Wars: The Old Republic. Hi, and I'm J. Todd Coleman. I'm the creative director of Shadowbane, Wizard 101, and Pirate 101. And we're the founders of Artcraft Entertainment. So our goal at Artcraft is to create a new type of online experience, something that hasn't been done before. I want to play something with the intensity of Ez nem néz ki rosszul, nem? Ez a WoW, nem? Only in a game setting. Yeah, exactly. Allies, enemies, alliances, betrayal, conquest. These are the components that we feel are lacking in today's online experiences. And we're going to change that. Ez nagyon ilyen cartoony grafika. Is a mix of a massively multiplayer. Ez olyan, mint a WoW és a Toy Story keresztezése. Problem is nagyon those are nem two very, jó. very different genres. In an MMO, the expectation players have is that the world will be persistent, actually permanent. In a strategy game, the expectation is that
the game is over when somebody wins. Egy torchlightos, jaj. So imagine a family gets together once a year for a game of Risk. Only it's not for different game of Risk every year. They're getting together to continue the same game of Risk. Like at the end of the night, they az amerikai reklámbevágás, please. They come back the next year, remove the cloth, and all the pieces most még csak are in ló the vagy same vagy. place. So they pick up the game from where they left off last year. The first year would actually be a hell of a lot of fun. Everybody would be in the game, jockeying for position, trying to figure out where their place was in the world. By year 2, one person, let's say Uncle Bob, starts to pull ahead. A few people drop out, the other people are still kind of enjoying themselves, though it's pretty obvious that they're not going to win. By year 3, Bob is clearly pulled ahead and everyone else is bored. In fact, the only one having fun at this point is Uncle Bob. Fast forward 10 years. Bob is now an unassailable tyrant, and anyone who even tries to challenge him is crushed. Jó, tehát változik a világ. Oké, értem. Mutassák gameplayt. After that's done, you get to pick a whole new campaign. At any given time, there may be dozens of campaigns. Just choose one, and then you go. Each world in the Crowfall universe is unique. Unique map, unique rule set, unique victory conditions. It's like a bunch of massively multiplayer games of Risk all running together at the same time. Players choose a world and then a team, either a faction or a guild, and then they vie for control of that world. At the beginning of every campaign, players are dropped into new worlds that are unknown to them. They don't know where they are, where they're going, or what's around them. Mindig új világba When you kerül. play your lands there for the very first time, it's like the first turn of civilization. Ez végül is A nem whole open world is fully world. dynamic, dynamically created at the beginning. Ez végül is nem open world, hanem ilyen szegmensekre van bontva a világ, és minden világ külön életet él, és külön fejlődhetnek benne a dolgok, mint például most is, hogy épülnek a házak, meg út lesz ott, meg minden. Amúgy ez tök jó. Amúgy ez jó. Bár az kár, hogy nem open world-be van megoldva. The oceans, continents, rivers, hills, they're all different in every world. Each map is filled with ancient ruins and towns, caves, stuff for players to explore. Not only do you have to explore the physical world, but you also have to explore the different rules that can change from campaign to campaign, such as how strong magic is, what races are present, and what technology you can use. So we solved the challenge of resetting the strategy map without wiping the players. That's awesome in and of itself, but what if we take it further? If the worlds are going to reset anyway, why not let them be fully destructible? From the moment Todd came to me and told me about this game, the one thing that I really was excited about was the destruction. The world is made of voxels, which are little building blocks, a bit like Minecraft. Voxeles a világ. Most people are using voxels for creation. They're using. Az nagyon jó. A voxel az egy olyan dolog, amiről Deepim tudna többet mesélni, de az a lényeg, hogy a világ ilyen blokkokból épül fel. Tehát mindenféle formájú blokkból épül fel a világ, és ezeket a blokkokat külön lehet kezelni tervezési szempontból. Ami azt jelenti, hogy a voxeles grafikával ellátott játékban nagyon jól lehet használni a rombolást meg az építést. Az egész világ minden darabja lebontható. Szóval bármit csinálsz, az a darabka kirobbantható vagy kiszedhető. Úgyhogy ez jó. Sandboxes where people can build. We're using for a very different reason. We're using voxels for destruction. This game is all about creating sandcastles and then kicking them over. Hát igen, csak itt nem kockákból áll, mint a Minecraftban ugye, hanem van formája a dolgoknak. The idea of coming around a corner, finding another player, shooting a fireball, hitting a wall, blowing that up, and having that fall down on that player was just an awesome idea. Once you allow players to build and destroy castles, they can claim territory. And with territory comes real political power. The Fieldy system is based on trees. You can grant lands to Kár, hogy nagyon vassals, utálom a and then they can in PvP-t, meg turn grant ezeket that a land to vassals of politikai their own. helyfoglalásos baromságokat. Campaign worlds are like a soccer match. They have a beginning, a middle, and an end. And then the players move on. De akinek tetszik az ilyesmi, annak lehet, hogy egy jó választás ez a Crowfall amúgy. Are like the whole soccer season. The Eternal Kingdoms is where you would come back between campaigns. It's where your player housing is. Wow, ez jó. It's also where you would, count your spoils from war or lick your wounds if you didn't have such a successful bout. The player who owns the world gets to decide things like the taxes and the tariffs and even the PvP rules. Those players completely control those worlds.
So to get to this point, hát azért az animációk azok nagyon gyengék. A világ az jó, nagyjából rendben van, tehát mindegy. Torchlightos. Az jó, hogy van egy csomó frakció, az jó, hogy van egy csomó világ, a világok külön fejlődnek, a területek külön fejlődnek. Nem tudom, rombolható a világ. Van benne nagyon-nagyon kemény PvP. De aki szereti a PvP-t, annak lehet, hogy jó választás ez a Crowfall. Some of that's come from external investors. A big chunk of it actually came from us. And I know you've heard stories about game designers and producers who have sold their company for tens of millions of dollars. You're not those guys. So this is a significant risk for us, right? We're doing this because we fundamentally want to see this game get made. We're hoping that you guys want to see it get made too. We'd rather be working for you. Jó. From all of us at Artcraft, we really believe in this game and we really want to make it for you. Please support our Kickstarter and we'll see you in game. Yes, bitches. See you in game. Na. Ezért kell Kickstartert nézni. Mondjuk ha ezt a játékot így megmutatták volna nekünk képeken, meg leírással, akkor azt mondtam volna, hogy fuck this shit, ez nem érdekel engem. Most, hogy megnéztem a videót, megláttam, hogy miket lehet benne csinálni, mire épül az egész, most azt mondom, hogy fuck this shit, mert nem szeretem a PvP-t. De, nektek, ha szeretitek a PvP-t, akkor most már látható, hogy ez egy elég komoly kis játék lesz. Szerintem. Még lehet támogatni a projektet, már összeszedték rá a pénzt, 800 ezret akartak rá kérni, már 900-on túl vannak, és 24 nap van még hátra, úgyhogy szerencsére ezek az elhivatott emberek megkapják a pénzt, és meg is tudnak belőle élni addig, amíg vége nem lesz a fejlesztésnek. Lehet $5 adományozni, ezt 88 támogató tette meg eddig, ezek a támogatók kapnak egyedi fórum keretet, meg egy köszönetnyilvánítást a játék végi fejlesztő gárdak között. Szóval ezzel nem kapod meg a játékot, ez csak olyan jó, tetszik, támogatlak titeket, majd ha kész lesz, akkor érdekel engem ez a játék. Viszont, hogyha 30 dolcsit adol, amit már majdnem 3000, ja, azt már nem tudsz adni, az már elkelt. De viszont 34-et tudsz adni még, akkor megkapod a játékot, ami amúgy 50 dolcsi lesz, és a bétába is behívnak. Szóval 34-et el tudsz költeni. Rá. Hát elég mély, meg átgondolt játéknak tűnik ez. Igazából a grafika se rossz, ilyen játékhoz ez bőven elég. Nem kell ehhez Unreal Engine 4. Mi a legdurvább támogatási lehetőség? 10 ropi. Már 12-en megcsinálták. Beleszólhatsz a szabályokba, elneveznek rólad egy bizonyos ideig tartó kampányt, meghívást kapsz egy privát vacsorára az alapítókkal, az utazást nem állják. Saját királyság, 80 adómentes terület, hát parcella lesz rajta. Wow. Jó, hát nem kell félni attól, hogy ez pay to win lesz ez miatt, mert ezt eddig maximum 20 támogathatják ezt a projektet $10,000. Eddig 12-en támogatták 10,000-rel. Jó. Szóval, aki szereti a PvP-t, annak ez egy valószínű jó választás lesz. $30 be lehet lépni a bétába. Ez még mindig patch-el? Oh my god, please. That hex. Hogy érted, hogy 8-an?
Valamit félrenéztem? Ja, hogy 12 left of 20. Oké, sorry. Tehát akkor 8-an támogatták eddig a 20-ból. Még 12 szabad hely maradt. De akkor ez is más jelent. Már csak 410 hely maradt a 34 dolcsisból. Úgyhogy aki gondolkodik, hogy ez jó lesz vagy nem, és van 34 dolcsi erre, hogy kipróbálja, az mostanában tegye meg, mert hamarosan elfogynak a $34 támogatói jegyek. Oké.